Sziasztok! Ez itt egy újabb videóteszt velem Infernóval és egy új játékkal, a Red Dead Redemption-nel. Kezdjük ott, hogy ti is jártatok már biztos úgy, hogy mondjuk dolgozatnál megírtátok dolgozatot, és akkor ez mondjuk lesz 3-as, 4-es. És akkor amikor kikaptátok 5-ös, na, kb. Ennél a játéknál körülbelül ezt éreztem. Nézzünk is hozzá. Ugye letölthető. Tehát kiegészítő maguk vannak hozzá. Outlaws to the End. Co-op-ak. Ez multira vonatkozik. Mítoszok és Mavericks. Bónuszpak. Hát ez pedig a játékba medvéket. Jaguárt, szóval ilyen állatokat tesz elérhetővé. Na és itt az Undead Nightmare. Ez a zombis változata a játéknak. Nem ugyanazok a küldetések, hanem a folytatása. Nézzünk akkor bele a sima játékba. Egyébként én már ezt a játékot láttam, mintha láttam volna valahol. Ti nem? Volt egy hasonló játék, csak az nem lovakkal volt, meg a vadnyugaton, hanem bent a városba. És azt úgy hívják, hogy GTA. Na de most akkor ez van itt. Nézzük meg. Szóval a város egy normális kis párházas és falu. Szerintem valami elképesztő milyen grafikája van. És ne becsüljük alá a játékot, amit mondtam, első, mint a dolgozatnál. Ilyenre számítasz, és sokkal jobb. Neten én is megnéztem, hát ez jól néz ki, de hát inkább nem. És akkor meglett, kipróbáltam. Hát ilyen elképesztő dolgot milyen játékban látsz, hogy a lónak látszik, ahogy mozog az izma. Figyeljétek. Próbálom úgy csinálni, csak nem sikerül. Úgy, tehát látható. Lovak, ugyanúgy lehet szerezni benne lovat, mint a GTA-ba. Viszont meg lehet benne azt is csinálni, hogy ellopsz egy lovat, van szemtanú, megölheted, lelasszózhatod, elviheted egy kannibálnak a hegyekbe, vagy lefizeted, hogy ne mondjon semmit a serifnek. Ugye irányítás ugyanaz, mint akár csak a GTA-ba. Ja, és ezt még elfelejtettem mondani. Van egy fegyverválasztó panel, ahol ugyanis lehet változtatni fegyvereket a D-paddal. Lasszó is van. Na hát ez engem nagyon lekötött. Mikor mész a nagy semmibe, a nagy büdös semmibe, akkor mit tudsz csinálni? Hát, ha olyan kedved van, akkor megölheted a lovadat, megnyúzhatod, személyeket menthetsz meg a
fűbe, most üldöz ez a korcs, nem tudom meddig jön. Ó, és még itt van. Akkor most én ezt megölöm. Meg kell nézni, hogy mit csinál a kutyával. Na, gyere már ide, te hülye korcs. Tessék, meghalt, és nézzétek meg, hogy milyen durva. Oda megyek a kutyához, megnyomom az Y-t, ha megfelelő helyen vagyok, és megnyúzza. Na persze szed ki belőle húst is, mert az az élelem. Hús. Hát én még kutyát nem ettem, nem is vagyok kínai, nem is fogok. Ott íme egy ló, amit az előbb akartam mondani. Nézzétek meg, milyen eszméletlen jó. Például megfogom ezt a gyönyörű szép Mustangot. Vagy hát nem tudom, hogy Mustang-e. Megállok itt, ugye tartom, hogy a fogja, ráülök a lóra, és be tudom törni. Hát, mondjatok már, még a Gunban se volt ilyen lehetőség, hogy lovat törjél be. Ó, grafikailag az sehol nem volt. Egyébként azt sajnálom sok játékban, például a Mafia 2-be, hogy egyszerűen nincsen benne ez a szabad kóborlás. Ami nagyon jó lenne, mert grafikailag hú, a toppon van. Nálam a top 5-be. Mert, hát, ez az első. Mafia 2 a második. Splinter Cell Conviction a harmadik. GTA 4 persze a negyedik, és az ötödiket azt még nem tudom. De ha lesz még egy játék, valószínű ebbe lesz. Erre mi van? Mit lehet itt csinálni? Ja, igen. A főmenübe, hát a játéknak a pause menüjébe jobb oldalt fent láthatjuk, mennyi pénzünk van. Láthatjuk az órán, hogy milyen nap, és hogy hány óra. Bal oldalt térkép, fegyverek, öltözetek, journal, nem tudom mi, beállítások, statisztika, multi, szociálklub, ugye Rockstar játék azért, és ilyen léc, nem tudom milyen. Tehát, hogy mutassa, miket csináltál eddig neten. Free roam, personal score. Meg tudod nézni, hogy hát itt én most utolsó vagyok, mert nekem nincsen netes. Profilom, ja és persze a játéknál ki tudod választani. Betöltöd a játékot. Új játékot kezdesz, vagy főmenü. Mit akarok? 8 16, 2017, 30. Hát akkor vissza. És akkor folytassuk a játékot. Ja, a térképet. Nézzük meg, ha már itt vagyunk. Ugye, a térkép ekkora. Ezt az alsó részt egészen tehát ezt nem lehet bejárni egyenlőre. Csak ezt itt. Ami vízzel el van választva. Tehát erre a kis részre még itt át tudsz jönni. De tehát itt tovább már nem lehet. Én eddig nem bírtam. Viszont itt is van egy kis város. Itt is. Rengeteg nagy hely van. És hogyha kimész egy hegynek a szélére, egy ilyen, szóval egy ilyennek a peremére, szétnézel, és egyszerűen nem azt látod, hogy víz veszi körül, hanem mint a természetesen. Csak ez, hogy is mondjam, tehát természetesen veszi körül, nem az, hogy be van rakva úgy, mint a GTA-ba, a víz közepébe egy város, hogy na, nesze itt menjél, és akkor a vízen meg oda mész el, ahova akarsz. Nem. Távolba elnézel, és ott vannak a hegyek.
Valami hihetetlen a grafika. Ja, és főhősünk John Marston. Lóval ugrani lehet, hoppá, ez egy kicsit magas. És ilyet is lehet. Ott valami rohangál. Ja, hát az egy őz. Meg is van, akkor vadásszunk. Vagy őz lehet, nem tudom mi. A szarvas. De jó. Az kell nekem, az állítólag finom. Láttátok? Szerintem valami nagyon brutál. A grafikája. Meg persze a fizika is. Ugye ebben nem lehet olyat csinálni, mint a GTA-ban, hogy ugratsz. Persze lóval lehet ugratni. Szerintem nagyon jó játék. Az a multiplayer része is. Hülyén mondom, multiplayer része is nagyon jó, csak hát elég égő, nincsen nekem net előfizetve. Mondjuk hát miért lenne égő, nem mindenki költ több ezreket Xbox-ra, mert szóval nem tudom befejezni a mondatomat, mert hát nem mindenki költ Xbox-ra 10.000 forintokat, hanem, ott van valami, hanem valaki csak azért veszi meg, hogy játszon egy kicsit a simán, tehát a sima részével. De jó, hogy ez a csesznyet ló, meg nem bír itt átmenni. Majd átmegyek én neki. Fene hegye meg. Van valami, ja, az a ló. És valakit ott meg kellene menteni, de én nem bírom egyszerűen, mert elfutott. Lehet, hogy most már mindegy. Térkép mellett pirossal. Az életünk van. Ja, és le lehet lassítani. Van bullet time benne. Amit itt Dead-Eye-nak hívnak. Szerintem így is nagyon jó. Belassítod az időt, ha jól csinálod. Belassítod, kijelölöd a személyeket, hogy kiket akarsz lelőni. És kész. Hoppá, onnan a szikla tetejéről lőnek. Honnan lőnek ezek a szarházik? Tehát én a játéknak az egész történetét nem ismerem, de az ember úgy is nagyon élvezi. Most meg kell menteni. Menj már innen az utamból. És akkor ez a rész így komplett. Úgyhogy ezt a játékot ki kell próbálnotok, mert kurva jó. És nem fogjátok megbánni. Aki szereti ezt a vadnyugatos korszakot, az nem bánja meg, hogy játszik ezzel a játékkal. Én búcsúzom tőletek, és John Marston is. Sziasztok!